Az életben az egyik legnagyobb dolog, amit sokan csak túl későn értenek meg az, hogy nem mondtad el valakinek, mit érzel iránta. Nem mondtad el, hogy hittél benne, hogy láttál benne valami különlegeset, hogy szeretted őt. És én úgy gondolom, az életben az a célom, hogy másokkal megtegyem azt, amit én is szerettem volna, ha megtesznek értem. Voltak időszakok az életemben, amikor azt éreztem, valaki lehetett volna szeretetteljesebb, valaki mondhatta volna, hiszek benned, valaki adhatott volna egy kis bántorítást, amikor a legnagyobb szükségem volt rá. De tudod, ha én egy olyan világban akarok érni, ahol több szeretet, több bátorítás és több hit van, akkor nekem kell azzá az emberré válnom, aki ezt megadja másoknak. Mert az élet legnagyobb megbánása sohasem az, amit kimondtál, hanem az, amit nem mondtál ki.